Sziasztok, megint zsíros deszka vagyok, és ezúttal gondoltam, hogy készítek egy jó pofi videót az élelmiszer árakról, csak úgy az alapvető, tehát nem fogom végig vonszolni a kamerát az összes egyes terméken, hanem csak úgy egy pár zöldség, gyümölcs, megnézzük a tejet, kenyeret, söröket, üdítőket, nem tudom, kávékat, tehát úgy, amik ténylegesen úgy az ember, hogyha ide jön Japánba, nem tudom én kirándulni, vagy ilyenek, akkor mi is azért néha-néha, tehát ha nem megyünk minden nap étterembe, hanem csak úgy reggel például szeretek felkelni, és nem lemenni az étterembe kávét inni, hanem például a hűtőből kikapni egy kávét, amit az előző nap vettem. Na, zenét fogok berakni a videó alá, remélem, hogy nem lesz túl idegesítő, aztán akkor fussunk neki.
Kocsi. Nagyjából remélem, hogy minden benne volt, amit látni szerettetek volna. Egyébként ott a vége fele azok a dobozban ilyen sütifélék meg ilyenek, azok hát egy jó pofa ajándék, ha valaki kirándulni jön például, és úgy hívják, hogy omiyage, az mindenki, japánok nagyon szeretik, tehát ha még csak itt Japánban belül is mennek valaki, akkor megvesznek nem tudom én hány pakkot, hogy a munkatársaknak, szomszédnak, kiskutyának. Igen, tehát nagyon szeretnek omiyagét vásárolni, és nagyon szeretnek kapni is, tehát igen, ezek egy ilyen, hát ilyen sütifélék. Szembe vannak sósak, édesek, különböző. Ja, hát köszönöm, hogy megnéztétek, ha van még valami kérdés, akkor a kommentbe tudjátok, hogy kérdezhettek, amire úgyse válaszolok. De valószínű, hogy válaszolok. Majd azt eldöntöm akkor. Sziasztok!